Sziasztok! Én Viktor vagyok, és itt a második videóm, ami egy feles más videó lesz. Felírtam Facebookomra, hogy lesz feles más videó, és jött egy pár kérdés. Hát egy 5-6-ra fogok válaszolni, de jött egy pár. Hát akkor kezdjük is. Na, az első kérdés Vivian Kristontól jött. Bocs, nem rejtem ki a nevet, haragudj meg rám. Az a kérdésem, hogy mikor kezdtél videózni? Hát, kedves Vivian, 2 napja kezdtem el videózni. Akkor, Kelemen Deni. Na jó, ezt nem tudom kiolvasni, várj, ki tudom. Kelemen Denis. Hány éves vagyok? Ha nem jól ejtem neked is ki a neved, akkor kérlek ne várj meg, jó? Szóval, hogy, na, érted? Na, Kelemen Denis. Hány éves vagyok? Hát én, Denis, 12 éves vagyok. Szabi pálinkás. Mi várható a csatornámon, szóval, hogy mi lesz? Hát én mondtam az előző videóban, hogy ezen ilyen hülyen beszélt most, ez ilyen hűlési csatorna, ilyen felász vagy már, meg ilyenre. Lehet, hogy sokat kihagytam, csak a gépen valamiért nem működik, de még a videó után is szeretnék egy pár dolgot elmondani. Akkor ez Szabos Pálinkástól jött, ugye ezt elmondtam, hogy a csatornán várhatóak ezen ilyenek lesznek. Ugye egy 3 napja felírtam a saját oldalamra, nem a Viktor Endvirágra, hogy olyan kérnék játékokat, és legtöbben a FIFA-t, meg a Rocket League-ot ajánlottátok, le is töltöttem. Megpróbálok minél előbb gameplay csatornát csinálni, de az nem most lesz. És akkor ennyi szerintem, amit el akarok. Imre, Jöböl vagy Justin Bieber szerintem, Dominik. Mi inspirált a videózásra? Hát Dominik, én bevallom az igazat, hogy lehet, hogy mondtam az előző videómban, hogy Virág mondta, hogy őnek jó lenne, hogyha csinálnánk mi ketten egy videoblogot, szóval a YouTube-ban. És én beleegyeztem, és akkor már így elkezdtük a videózást, hogy na majd én lövöslettem, majd beszélsz, aztán jövök én, ilyen stb. De akkor ugye szülinapom volt, és akkor annyira ezt nem lehetett megoldani. És így aztán én gondoltam egyet, hogy ugye beszéltük, akkor mondom, megcsinálom gyorsan a YouTube oldalt, oké, az kész lett. Akkor egy pár hétre ránéztem nagyon sok videót, hogy ki hogy csinálja, Ampiltól, B-Turbótól, Ancsa és Anettől, ilyenektől, szóval, hogy gameplay videókat ott tudják csinálni a sima videóhoz, szóval, hogy a saját blogjukat ott csinálják meg. Hát és akkor most egy kicsit lekopiztam, mondhassuk úgy is. És akkor így jött létre. Kb. Ennyi. Na, a másik, amit akarok mondani, a felász egy másen kívül, hát ez inkább kérdésfelet jött, mert meréseket nem adtatok, de mindegy. Nagyon jó lett ez is egy kis videónak. Akkor az a második lényeg, hogy én nem akartam ugye változtatni a csatornám nevét, mint ahogy a Facebookos oldalamnak, mert a másik oldalamnak, a Viktor Endvirágnak a nevét, és egy 5-6-szor nem tudtam leírni azt, hogy Viktor Endvirág. És így aztán kidobta, hogy nagyon sokszor megváltoztattam, és így nem tudom. Szóval megpróbálom holnap, vagyis 2016. 5. hónap 31-én, ha 31 napos ez a hónap, akkor megpróbálom majd ugye, úgy mondják, megváltoztatni a nevét, hogy Viktor Endvirág legyen, csak most megpróbálom helyesen is leírni, és az is kész lesz. A harmadik, hogy most fogom letenni a linkbe
annak a Facebookos oldalon, mind a két Facebookos oldalomnak a nevét, az Engi Viktort és a Viktor Endi Rágnak, de ha akarjátok, hogy legyenek videók, akkor inkább ne az én oldalamra írjatok, szóval a sima Engi Viktorra, hanem a Viktor Endi Rágra, és ott, hogyha kérdezem, akkor tudtak választani videókat, vagy nem azért mondom, hogy én mondjam meg, hogy mikor lesz videó, akkor te is simán fel tudtok tölteni posztot, és akkor megkérdezni, mikor lesz mondjuk rá videó, milyen videó, és akkor én is segítséget szeretnék tőletek kérni, mert nem tudom, hogy mikor milyen videót csináljak, szóval gameplay videó az nem tudom, hogy mikor lesz, szóval azt még ne kérdezzétek egyelőre. Hát nagyjából a mai videóban nem tudok mit más mondani. Szóval ja, de még azt igen, még el nem felejtem, köszönöm, hogy köszönöm a 7 feliratkozót. Szóval hát úgy egy nap alatt jött 7 vagy 8 feliratkozó, én nagyon köszönöm nektek. 26 megtekintés, egy dislike, szóval ez a ilyen like, meg jött 2 jófele like. Szóval nagyon szépen köszönöm. És ha tetszett, akkor lájkoljátok, iratkozzatok fel, és ebben a videóban, ja, meg még annyi, hogy be tudtam állítani a kamerát, szóval most már nem fog annyira mozogni, csak úgy fel kell ugye kellem, hogy elmenjek meg minden, és akkor úgy, mert úgy kéne kinyomni, mert így nem bírom. Szóval akkor ebben a videóban ennyit szeretnék elmondani, köszönöm a figyelmet, iratkozzatok fel, lájkoljátok, ha tetszett, és a Facebookos oldalomra nyugodtan írjatok mind a kettőre, amelyikre akartok akkor, és köszönöm szépen még egyszer a figyelmet, sziasztok! Öreg csontaim vannak.